Hello, sziasztok! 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 Mindig így köszönünk be, ami nagyon vicces amúgy, hogy mindig a sziasztokkal, hát de nem, mindegy. sosem tudom, mit mondjak. De mert mivel köszönjük be már? Mert mindig gondolkozok, Viszontlátásra! én mindig gondolkozok, hogy valami viccesebb, csak akkor attól félek, hogy kurva kellemetlen lesz. Úgyhogy inkább sziasztok. De ez is kell, cringe-es picit amúgy, hogy ilyen kellemetlen sziasztok. Na mindegy. Ezt a részt mindig a plusz 10-esre körbe teker, amikor hallgatom, és utána már amúgy nem rossz. Úgy nem tudom nektek mi van, de hogy én mindig akkor elkezdek nagyon stresszelni, amúgy, amikor így megkapcsoljuk a felvételgombot, és akkor mindig így átadok, hogy jó, sziasztok, akkor ez legyen. Pedig amúgy van egy pár köszönésünk, hogy sziasztok. De úgy ez nem tudom, de ez olyan, mint amikor vesznek kamerával, hogy azt hiszed, hogy amúgy nem fog érdekelni. Hogy azt hiszed, hogy kamerával vesznek, hanem mikrofonnal. De most azt hoztam példának, de a mikrofon az ugyanez, hogy azt hiszed, hogy nem fog érdekelni, és akkor elindul, így előn egy harmadik személyiséged valahonnan a mélységeidből, és így valahogy frusztrál, hogy ott van. Közben meg amúgy mit frusztrált? Itt ülünk hárman, és így... És barátok beszélgetünk egy új stúdióban, vagy nem tudom. Na jó van, sziasztok kedves hallgatók, megérkeztünk itt a Fellows Podcast. Itt is vagyunk. Egy picit elmentünk, de itt is vagyunk. Igen, hát eltelt most igazából május óta, hát pár hónap, október van. Nincs ezzel baj igazából. Semmi baj, ugye? Kimegy ez a rész lesz, hogy december. Ugye hallgatok? Boldog karácsonyt előre is mindenkinek. Tényleg. Igen, hát alapvetően ugye itt a nyár az most megint csak ugye, mint az összes többi dologban is elveszi a fókuszt, nincsen időnk más csinálni, mert nyaralunk, fesztiválozunk, szóval egy kicsit így nehezebb volt összehozni, de abszolút szeptemberben már elkezdtünk gondolkodni azon, hogy mikor kéne a következőt, és azóta most ezt mégis meg tudtuk ejteni októberbe. Kicsit megfeleztük az évadot. Igen, most a másik hát de végül is a csomó sorozatnál is így csinálják, hogy van egy évad, és akkor a felénél van egy nagy szünet. Hát most mi is tartottunk egy nagyobb szünetet. Csak jobban vártátok a következő részeket így. Igen, érdekes, mert Netflixen beszéltünk, hogy oda is páran meghaltatok közben, lehet? Hát reméljük, hogy nem. Ez vicc volt, ez vicc. Yes, oké, srácok, mi történt velünk azóta? Ez érdekel engem, hogy veletek mizu van itt. Hát én azóta 3 gyereket csak. Azóta elindultak a szaporodások. Hát nyár az nagyon jól telt, nagyon tartalmas volt, nagyon sok mindent csináltunk, azon kívül meg a szokásos dolgok. Most már az egyetem, meg a foci. Ez amúgy tök jó. Ez izgi, ez jó. Nagyon izgi. Jóféle. Kristóf? Hát igazából nekem is eléggé pörgős volt a nyár, elég sok minden volt, nem sokat voltam otthon. Nehéz is volt így ugye összehozni a podcastet, de most gőzerővel folytatjuk. Azóta meg már ugye az egyetem is újra pörög. Nagyon tudok örülni. Mind a kettőtök a hangjában érzem ezt az ilyen igazi örülést, hogy így, haj, de jó egyetem újra. Igen. De úgy nem tudom, nekem speciál amúgy, én már nagyon vártam, hogy vége legyen a nyárnak, így a legvégére. Most nem azért mondom, hogy jaj, sulizni szerettem volna, de viszont én már nagyon elfáradtam abban, hogy így folyamatosan nagyon jó sok élmény, de hogy mégis azért ezek fárasztóak, meg azért utazni, meg akkor hazaérsz igazából egy napra, hogy aztán mondjuk lefürödjél mondjuk, és utána meg már pakolsz be a következő utazásra. Szar lehet utazni szóval, de nem jó azért én inkább szenvedek az utazásban, mint hogy most képzeljétek el, én 1,5 hete, max. 2 hete nyitottam meg egyáltalán a Moodle-t, az egyetemi felületet. Én ezt 2 nap ezelőtt. Mert hogy vágod, majd így úgy voltam vele, hogy majd küldenek e-mailt az EH-ban, vagy tehát nekem van 2 szigorlatom ebben a fél évben, de úgy voltam vele, hogy ez majd az fél év végén, hát majd ezt megcsinálom vizsgai időszakban. Azt jött az első e-mail, hogy lehet jelentkezni ZH-ra. Mondom, jó, jelentkezzünk. Felkészültem, és megtaláltam a Moodle-be, hogy az én első szigorlatom az most ez 15-én. És utána 16-án ökonometria ZH. Na most akinek volt ökonometriája, az tudja, hogy azért az nem egy vicces dolog, úgyhogy nem is nevetek annyira, inkább sírok otthon, de most nagyon megijedtem, és most nagyon pánikolok. És tanulsz már? Készülsz már? Hát most azt szerintem egész jól megírtam, ezt a vezetési szervezés ZH, de hát az vezetési szervezés, tehát... Vezetni kellett? Megszervezni. Mert én szerveztem az ZH-t, aztán levezettem. Nem. Hova Balatonról? Másik ez lett volna úgy. Nem, hanem eléggé ilyen közhelyes tárgy, tehát szerintem a hallgatóinak a 100%-a meg tudná írni legalább a felére, 0 készüléssel. De mindegy, amúgy az adott kis önbizalmat, mert amúgy egész jó lett, szerintem, de aztán lehet visszakapom, hogy hát többet nem kell jönni, Módli úr. Ez ennyi volt. Még egyszer jövőre, akkor nézzük meg, jó? Akkor ezt majd lehet jönni még. Jó, hát, na mindegy, de most én most pánikolok, mert mindegy, amúgy tök mindegy. Úgyis meg lesz. Meg közben izét is el kellett már kezdenem, kvázi a szakdogát. Eddig csak a témaválasztás kellett, leadnom a témát, meg hozzá ilyen szakcikkeket. Na most lehet, hogy a téma se jó, meg a szakcikkjeim se jók. Azért úgy leadtad, legalább meg lehet nézni. Én legalább leadtam, hogy valamit csináltam, de
De hogy minek, azt nem tudom. Ez egy folyamat, ez el kell indulni a De folyamat. amúgy meg arra is rájöttem, hogy amúgy olyan önbizalomhiányos vagyok amúgy. Most azt hiszem, hogy... Hát de nem, azért, mert azt hiszem, hogy az, amit leadtam, az nagyon rossz. Azért, mert visszaküldött rá egy ilyen véleményt. Hogy ez kurva szar. Visszaküldte, hogy ez nagyon rossz. Nem ezt küldte vissza, hanem csak így ilyen dolgokat írt le, hogy ezt kéne javítani, azt, és így lehozott az életről, hogy azért ez nem volt egy nagy feladat, de konkrétan több volt a vélemény. De várjál. Mint a De jó, feladat. de figyelj, ezért egy szakdolgozatra Ott szerintem kell- inkább még ezen a ponton Abszolút. legyen az, hogy akkor, Abszolút igaz. akkor abszolút. kiderül, hogy mi az, ami hiba. Igaz, és köszönöm, hogy ezt mondjátok, mert De ugye nekem is volt, hogy kell a támogatásotok. előző évben, pont így a szeptemberi tanévben volt egy ilyen szabvállam, hogy felvettem, hogy ilyen, mi volt az? Ilyen társadalmi egyenlőtlenségek, vagy valami ilyesmi volt. Társadalmi kisebbségek, vagy valami ilyen. Tökre érdekes tév volt, azt hittem, hogy ez így majd így könnyű lesz. Az kiderült, hogy mesteres tantárgy volt, és én oda mentem így alapszakos hallgatóként. Maradhattam, és a legvégén az volt, hogy ezzel szoktam a legtöbbet amúgy, mert a legtöbb ilyen ZH meg ilyen beadatot kellett írni, és ott volt az, hogy ugyanúgy úgymond egy ilyen kis szakdolgozszerűséget kellett úgymond megírni röviden. Én ezt azt hittem, hogy akkor Wikipédiából, meg ilyenekből így kigyűjtögettem a kis információkat, meg ilyenek. Olyan izét kaptam, mínusz kaptam, hogy mondta talán, hogy hát ne haragudj, de szakdokára nem lehet Wikipédiából forrásokat kigyűjteni, szóval így konkrétan alig kaptam rá pontot. Aztán igazából Hú, de ez a meglett, forráskeresés is, ez nagyon gatya amúgy. Mert én a izé van a téma így a fejemben, hogy hát most fiatalok vagy középiskolások, az még nem teljesen pontosított, de hogy a energiaital fogyasztási szokásainak, tehát milyen motivációk állnak az energiaital fogyasztás Ez lesz a szakdogád? mögött. Aha. Ó, ez izgi. Amúgy De izgi, és ez kicsit mondjuk, mit tudom én, honnan tudsz gyűjteni forrásokat? a Tehát mint Google mint- Scholar. Én azt használom. Ezt akartam mondani, Én hogy azt használom, hogy mert azt ott amúgy... esetleg, vagy azt- nem tudom, ilyen statisztikai hivatal gondolom, meg ilyeneknek Az a mi? oldalára. Nem tudom, azt még nem lestem meg, majd meglesem, de én a Google Scholar-t használtam, ott azért vannak, azért ott is nehéz megtalálni a jót, meg nekem az is baj volt, vagy hát azt írta a tanár, hogy nekem a forrásaim azok magyar források főképp, és mondta, hogy az angol az jobb lenne, mert hogy ott az ott bővebb. Hát csak ha magyar De amúgy- középiskolások de- energiaitalfogyasztási De az tök szokásairól írsz, akkor hogy azért De nem, nehéz de az- angol de az tök forrást mi- találni, nem? De most nem az a lényeg, hanem az olyan forrást kell keresni, ami hasonlítani fog az én kutatásomhoz. Nem pont ugyanaz, meg eltérhet, de hogy hasonló, meg olyan kutatási módszereket használ, amit én. Nagyon félek. Az a Ez helyzet. amúgy izgalmas, hogy ez nekem tetszik. Meg amúgy Hát, jó. ebből gondolom, akkor majd fogsz csinálni egy ilyen kérdőívet, és megpróbálsz minél Igen. több Hát fiatalt azért elérni. választottam ezt, mert ez amúgy most elég trendi szerintem. Sajnos vagy nem sajnos, de ez És milyen trendi. motiváció? Igen, és az volt a baj, javarészt ezekkel a szakcikkekkel, amiket kerestem, hogy ezek szokásokról szólnak, és nem pedig a mögöttük rejlő motivációkról. De és te Úgyhogy mit olyat gondolsz, hogy kéne milyen- keresnem, meg kellett keresnem, ami motivációról szól, csak az meg nehéz. Úgyhogy lehet meg is kell változtatnom szokásokra, meg lehet, hogy ki fogom tágítani nem csak energiaitalfogyasztásra, hanem káros szokásokra. Úgyhogy ez még elég képlékeny, csak nem tudom, ez mennyire lehet még képlékeny, mert ugye ezt már le kellett adni, de ugye visszaírta, hogy ezeket lehet, hogy tehát nem tudom. Ez egy picit stresszes, de amúgy, ja. De ez tök érdekes, hogy motiváció. Most én elgondolkodtam, hogy például akkor, hogy nekem milyen miatt? motiváció lenne. igen. De szerinted te mi az, hogy akkor nyilván az energia, vagy Szerintem legyen energiád, vagy ez így mi más lehet még, ami még a motiváló hatás lehet az, hogy így áll én nem, energiaitalt. engem biztos nem az, én amúgy alapból nem iszok sokat, iszok, de nem iszok sokat, és nagyon odafigyelek arra, hogy ha nem muszáj, akkor ne is igyak. De ha iszok, akkor is a izé miatt, azért meg felpörget. Én nem érzek Íze miatt akkor jól esik? Az íze miatt, meg tudod, így van egy olyan érzés, kvázi egy szokás lett, hogy én bemegyek mondjuk egyetemen WC-re? Ja. a Tesco-ba, és akkor így, hogy valamit vegyek, valami legyen a kezemben, valamit igyak, és ez kvázi mindegy szokás, mint a kvázézás, a kávé. Kvázi. A kvázézás. Hogy nem tudom, ez ilyen trendhatás nálam, hogy ott van 800 000 íz, ilyet, most olyat, aztán megkóstolom, az íze, tehát az ízét azt szeretem, a hatását nem érzem, és pont ezért akarom magam nagyon lebeszélni róla, mert régen nem főleg is az ittál? energiaital. Nem? Hát régen emlékszem, hogy mentünk de a most se izélésig. iszok, most is nagyon ritkán iszok, meg tényleg próbálok nagyon ellene lenni, csak néha így, nem tudom, így rábeszélem magamat. De inkább, ha lehet, akkor inkább kávézok, csak a kávéból is a jobb minőségűt akarom. A De kávénak is az kávét íze szoktam. miatt, csak a kávé az azért jobb, mint az energiaital. Ugyanúgy koffein van benne, de az ugye természetes koffein, és ugye az energiaitalban ezek a Persze. mi van benne? Ezek a mesterséges adalékok, ezek a, vagy milyen az, neve. az. És Kristóf, te szoktál energiaitalt inni? Hát azért úgy előfordul.
És neked mi a motivációd? Egyszer. De ez jó kérdés. Már 3 ember Igazából rám megnézte, sem akkor a hat. Három, ezt szakdolgozáshoz. már írom is. Finom. Finom, Finom, rendben. íze a motiváció. Finom. Aha. Erről kell 40 oldalt írom, hogy finom. Nekem amúgy igazából a hellkávé az számít ebbe, vagy az nem számít? Kávé. Hát az ilyen Hát kettő az között. baj, azt nem tudom, hogy ez Abban nem az tudom milyen a ugyanolyan koffein, hogy ez- alapon van, mint egy energiai. Nem, azt azt hiszem szerintem kávé, kávé szerintem, igen. Remélem, mert akkor nem innám, hogyha... Kávé, de abban több is a koffein, mint az energiaitalban, csak szerintem abban is ilyen kávé kivonat van. Több a koffein a Több. kávésban. Több. Na, nem is kicsit szerintem. Abban valami 40 gramban szerintem. Igen, 40 per 100, 42. pont most nemrég megnéztem. Ja, azt a az felet. évben meg kevesebb. Az energiaital. milligram, mert Milligram, lenne, Ja, akkor azt akartam tudom mondani, kifeküdni. csak gram, te az. 40 gram Azzal már koffein. főzni lehet. Yes, hát jó, hát amúgy ez egy izgi téma, Izgi, sok sikert, majd mi mindenképp kitöltjük, meg akkor itt a Köszönöm. hallgatók is töltsék ki, kérem szépen, hogyha... Töltsétek ki majd egy év múlva. Egy év múlva. Egy év múlva. Amikor ez a rész ki fog menni, akkor meg igazán úgyis már megint a szakdolga. Akkor már kész lesz. Akkor már nem kell Akkor kitölteni. mesterek. Köszönöm, hogy velem voltatok a szakdogál megírásakor. Amire ezt halljátok, én már végeztem. Én már végeztem, hello. Hát akkor igazából suli, megint csak. Suli. Nem tudom, hogy- Neked? Hát ugye nekem is így nyár az így amúgy elég jól telt szerencsére, nagyon mozgalmas volt. Most így a suli szempontjából nekem amúgy viszonylag én azt érzem, hogy egyben a legegyszerűbb is, de másrészt meg egyébként eléggé fárasztó tanévnek, meg évnek nézek elébe. Mivel is én most egy ilyen hökös pozícióba is bekerültem, és egy ilyen kulturális programokért felelek valamilyen szinten, így a szervezését fogom össze, amelyik nagyon jól hangzik, és ami nagyon szeretem, és ilyen tényleg ilyen tök jó tapasztalás, de hogy alapvetően azért most így elég sok progi volt ezzel kapcsolatban, meg elég sok feladat, ami azért most egy kis lekötötte a figyelmemet, meg az energiáimat, de mondom eléggé élvezetes, meg nagyon jó a csapat, mert ilyen kis szervezői csapatok vannak, igazából ezeket így most így koordinálom, meg nagyon jók a progik is, szóval bárki szeretne jöjjenek PPK-s kulturális programokra, úgyhogy let's go. És emellett a suli az amúgy nem nehéz, most pont ma reggel volt 8-kor egy ZH-m, úgyhogy amúgy oda most elmentem. Marketing kommunikáció, reméljük jó lesz, meglátjuk, de amúgy meg emellett igazából jövő héten fogok pont elkezdeni dolgozni is, szóval amúgy most pont kezd rossz lenni, de amúgy ez jó volt. Szóval igen. Hát eddig legalábbis ilyen chillesebb volt, mert voltak olyan napok a hétköznapban, amikor tudtam pihenni, meg így más csinálni, és most meg ugye ezek a napok ezek be fognak telni egy picit a munka szempontjából, de nyilván is nagyon izgalmas lesz, meg hát új lehetőségek, szóval nagyon-nagyon várom, csak azért nyilván most itt akkor ezeket újra kell majd kalkulálni. De emellett még amit szeretnék kiemelni, hogy most nagyon megint minden tanév elején nagyon motivációk, és elkezdek ilyen terveket csinálgatni, készíteni. Most ezt nyilván nem fogom megkérdezni, hogy van-e új tervünk, mert mindig általában ugyanaz, de most a sportolás szempontjából előre léptem, mert most már vettem budaörsi úszodabérletet, és ez azt jelenti, hogy hetente vasárnaponta valószínűleg szüleimmel fogok járni úszodába, ahol igazából úszni fogok, és van ilyen sauna wellness része, és ez benne van az árba, szóval 1 óra úszás és 2 óra saunázás, igazából ez lesz a terv. De és hogy akkor ilyen tervezed 3 az órás. úszást? Tehát ilyen Hát vízben. intenz, de... Oké, azt én értem, csak hogy ilyen intenzíven tervezed? Tehát, hát- hogy ilyen azért lefáradsz magad, vagy ilyen kellemes kis... Hát úgy szokott lenni amúgy, hogy lubickolás? 1 órát úszunk, én ott most eddig úgy néztem, hogy ilyen 80-100 hossz az Hát már az úgy jó lenne, az már azért ott nem azért, rossz azt azért. ott azért úszni kell. Ez úgy baráti. 50 méteres az évben? Nem, 25-ös, úgyhogy igen. De hogy alapvetően úgy szoktam, hogy így mell, gyors, mell, hát, mell, és ez egy ilyen szekció, és ebből mondjuk akkor minél többet. Ezt apával Az jó, találtuk amúgy ki. most pont erről jut eszembe, hogy nekem meg a terveim között van, hogy én át akarom úszni a Balatont Azt én is. következő évbe, úgyhogy te erre lehet felkészültebb leszel. De és akkor És így megnyeri alatt így. megyünk. Mint a izé a hihetetlen családban, hogy így átkalipál a Így együtt indulunk, és tudod, hogy nagyon fel vagyok készülni, és te csak így mellé, meg így úszom a izé hosszakat. Michael fel fog Olimpián. pillangózni. Így első 5 méterig kifordulok, és így akkor hajóra felszállok, aztán jövök is ki a partra. Milán Kristóf ott meg izé szentségelni, hogy ez Most ki ez a hogy- gyerek? Láttam most, hogy nyilván azért itt úsznak mellettem amúgy ilyen, hát tök jó, mert tök tényleg ilyen felnőttek, akik ugye munka után elmennek úszodába, meg így hétvégén, tök jó ezt így látni, meg tökre motiváló. De volt egy csávó, aki így, nagyon bírtam amúgy, mellettem úszott, és így nem vicces amúgy, csak nem tudom, olyan kellemes volt így nézni, hogy a csávó az pillangót úszott, úgy ügyesen, tehát nem az, hogy jól úszta, csak hogy valahogy mindig leúszott egy kört, és utána ilyen 15 percig pihent. De hogy így néz, hogy mindig amikor visszajöttem hozzá, akkor hogy ott így lógatta a lábát, meg így csilledett a vízbe, aztán egyszer csak elindult, nyomatta a pillangókat, és utána megint pihent. Szóval egyébként ez is egy érdekes edzésfajta, hogy a legnehezebbet választod, és utána meg pihensz 15 perceket. Neked még benne van a fejedben, amikor kiszállsz a vízből, hogy üldöz egy cápa.
és gyorsan húz ki a Nekem lábad ez a nem vízből. volt benne a fejemben. Soha nem volt. De most Kristóf, ezt neked volt beleraktam. ilyen? Ne szívassatok már! Ne őrítsetek meg, hogy ti ettől Úszodába? gyerekként nem féltek, meg még most is bennem van, hogy beugrok a vízbe, és hogy mi van, ha bennem van egy cápa. És így valamikor, hogy emiatt gyorsabban úszok, mert mikor kimászok a vízből, akkor én nagyon gyorsan, mert nem látom, mi van mögöttem, ha így szemből szállok ki. És így gyorsan kihúzom a lábam, hogy nehogy A Budaörsi elkapjam. úszodamedencébe biztos majd ott lesz egy cápa. Jönnek a hírek majd, hogy cápát találtak a Budaörsi úszodamedencében. De most ez biztos, hogy ezzel nem lehetek egyedül. Hát én most azért Ezzel nem egy lehet- úszodában nem lehet- cápa, Azt az nem. szerintem sokan sincsenek vele így. De hogy nem, ezt Én fogadok, akkor- vagyunk. Akkor kérdezzük meg őket. Jó. Na, ti mit gondoltok? Szoktatok félni az úszodában a cápától? Gyerekként, mi, hogy legalább gyerekként volt-e ilyen a fejetekben, hogy a medence vízében van egy cápa? Nekem kettőfélem volt. Tudtátok, hogy nincs, én is tudtam, hogy nincs, de közben valahogy így egy ilyen fóbia, tehát ilyen... Nekem másfélem volt, nekem az volt gyerekként, hogy valamelyik másik társam beleszarta a vízbe, mert az általában sokszor megtörtént. Azt hiszem, hogy jogos félelem Igen, viszont. és sokszor Hát megtörtént, és mindig láttam, az is ijesztő volt. A másik meg az, hogy ne kapjak szív megállást, azért mert beugrok a hideg vízbe, szóval igazából ez a kettő. Nekem a cápa az vagy kimaradt, de most lehet újra behozom ezt akkor magamnak, és akkor kövér új izgalom. 20 évesen elkezdek egy új dologtól Ez is egy cápa. félni. Jaj. Jó. Azt így ilyen szkeptikusan menné be a vízbe, az tényleg ott lenne egy cápa. Ja, milyen cápa? Gyere cápa, harap meg, jaj, jaj. Úgy de félek. Szülőben az egyik karod is szevasz. Jön egy ordas nagy cápa. Mondok, már nem lesz pillangózás, ha leharapják a karomat. De úgy még a másik, amit meg akartam mondani ezzel kapcsolatban, hogy ez így nagyon vicces még, hogy van amúgy ilyen szauna felöntés is, kérlek szépen ott. Ami azt jelenti, hogy bemegyek, és így egy szaunamester felönti a medencét, igen, vagy a szaunát, igen. És itt tök kellemes, hoznak be gyümölcsöt, néha meg így mézt kenünk magunkra. Hogy mész be a szaunába? Törülközővel? Vagy fürdőcucba? Hát most itt kötelező a fürdőcuc sajnos, de amúgy őszintén Kötelező? én a mesztelenes vagyok, amúgy én azt Igen. támogatom. De nyilván nem úgy, hogy... Vasárnaponként akkor lehet menni Budaörsre szaunázni De hogy- Gici Ákossal. De hogy ez az, hogy én nem úgy mesztelenül, hogy most látszódjon a dolgok, hanem egy Hát törülközővel. Törülközővel, Hát ezt igen, van, igen, törülköző. így gondoltam. Jó, és te is ilyen vagy, Harágy? Nem, én nem szeretek mesztelenkedni. Úgyhogy, hogyha van rajta törölköző? Hát most ez egy másik kérdés, csak hogy én úgy szoktam amúgy, hogy mert amúgy csomó helyen nem is engedik, hogy fürdőcucba menjél be a szaunába. Az egészséges, igen. Igen, meg ezért azt sem, hogy egy törülközőt kerítek, mint hogyha nem lenne rajtam fürdőgatya, de közben rajtam van. De amúgy, ahol meg nem nézik, nem ellenőrzik, oda megyek fürdőgatyába. Te sokat szoktál amúgy szaunázni? Nem. Hogy érzed ezt? Nem is annyira bírom jól amúgy. Én fulladozok. De jó, nem, azért nem fulladozok, de amúgy én alapból nagyon izzadékony vagyok, és azt kell, hogy én beülök egy szaunába, és mint akit így nyakon öntenek víz, nagyon durva amúgy. Tehát az én anyagcserém az nagyon komoly. Az komoly, gyerekek. Azért az nagyon De durva. és Kristóf, te? Én szeretek szaunázni, amúgy jó kis tud. Egyszer menjünk el. Az már menjünk el Budaörsre. ritkán jutunk el, de amúgy oda Jó, Budaörsre menjünk el el. lehet menni, ezért az nem Az nagyon király, meg ott van ilyen... Csináljunk ott közönség találkozó. Csináljunk tényleg. sauna podcastet. Budaörsi szaunázás. És minden 5 perc után elmondjuk, hogy most hogy érezzük magunkat. És én kiesés. És akkor érted, mondjuk én nem bírom, én kimegyek, és maradtok ketten, azt így halálig. Halálig, hogy álljunk kedve. Aztán így, amikor már valakinek dől a feje előre, akkor Kristóf, így. kibírom! Az ilyen rákvörösek vagytok már. Nekem jobb ötletem van. Mi lenne Olyan, akkor, ha ennél majd is. kitalálnánk a következő részre egy időponton, amikor ténylegesen elmegyünk, bemondjuk a podcastbe, és ha valaki hallgató meg tudja, mi akkor fogunk menni, mi tényleg akkor ott Az mi lenne, és tele lenne oda a lehet szauna. jönni. oda lehet Hát ilyen jönni. lennének. Hát azért mondom, közönség találkozót lesz. Ilyen bemondjuk a 500-ről podcastbe. lesznek a szauna előtt. Azt mi beülünk 3 és de lehet bejönni is sorra, de mindenkinek csak fél perce És van. mindenki kérdezi, hogy a Feroz Podcast az itt van végül, és így, ja, Az igen, mi mi vagyunk van? azok, szevasztok. Jönne be egy random kisgyerek, mi aztán lenne? így aláírnám így a karját, aztán mondanám neki, hogy jó, zseniális. Csak lesz leolvadna tovább. róla, mert már izzad a kisgyerek. Srácok, Nem lehet aláírni a homlokát sem. Kedves hallgatók, aki eljön egy ilyenre, az utána meghívjuk egy részre, és így beszélgetünk vele, hogy miért jöttél el. Az bármit kérdezhet, és megígérjük, hogy válaszolunk. Jó, most elég dumákat mondtunk, azért várjuk meg, hogy bármit Figyelj, kérdezhet. de most valószínűleg erre nincsen kereslet, én úgy érzem, de hogyha van rá kereslet, akkor Csak így meg. ott lennénk mindenki. 50 Sor lenne. és Feroz Podcast, nem tudunk bejutni, megy a Feroz Podcast izére várnak. Aztán beperelnének minket az úszodán, hogy így ilyen nyilvános Nem izét szabad, csinálunk. nem szabad ilyen eseményeket ide rendezni. Jó, úgyhogy igen, aki hallott, aki nem, majd mondjuk a dátumot, aztán meglátjuk, ki lesz ott. De menjünk el úszodázni, tényleg, ez tök jó lenne. Egy óra úszás, srácok, mit szóltok? Vettem most a Decathlonban ilyen olimpiai szettet. Az mit Olimpiára tartalmaz? készül. Az tartalmaz egy aranyérmet, egy olimpiai lángot. Meg egy képet.
Meg egy ilyen éjjelképet, hogy ott voltál, és nem Lefotóztak a Decathlonot, hogy ilyen háttérreli bajnokok. De nem, amúgy, hát annyi csak, hogy ugye én mindig azt látom, hogy ilyenből úsznak az olimpikonok, hogy ez az ilyen, tudjátok, az a fajta fürdőruha, ami ilyen hosszú, de így rajta feszül a lábadra. És ugye én eddig az ilyen strandos fürdőruhába úsztam, ami azért nem volt az olyan kellemes, mert volt egy kis ellenállás, de ezzel bementem, nem viccelek. Nem is kell úszni. Tényleg, sokkal tovább tudtam elsiklani delfin pozícióba, mint hogyha úszni kellett volna. Képzeld el a gyereket ilyen merev testállatban, és csúszik a vízbe. De ilyen 50 méter. Valaki tudod, így nyomatja így a palagot, csak így... Talán csak haladsz mellettem, mint egy... Végig a víztetén is. Így kezeim a lábam, mert csak így megyek. Krokodil mozgásban, tudod, ilyen jobbra-balra. Úgy tényleg olyat kell csinálni egyszer, hogy el kell menni úgy úszodázni, hogy egy ilyen kitalált ilyen másik fajta úszó mozdulatot kell csinálni. És az emberek reakcióját nézni. Igen. Nem tudom, krokodilot tényleg, és akkor ilyen eslagba így próbálsz ott vergődni a vízre, meg nem És aztán megkérdezik, akkor így eljátszani, hogy ilyen tök komoly dolog, hogy így nem tudom, egy olimpiai szám egyébként, nem ismered a krokodilúszást, hogy így amúgy... Sok jobb a gerincnek. Elkezdeni mindenki, hogy kipróbálja. Mindenki ott úszta. Zseri, hát az a baj nekem, lehetne. én ez túlságosan szociális szorongó vagyok. De amúgy lehet beadnám, ha ott többen vagyunk. És van kivel nevetni. Egyedül, nem tudom, hogy igen, mert ez egy kicsit amúgy valamiszerűen cringe is szól amúgy. Hát, én a cringe szituációt nem annyira az a lényege, de az a lényeg. Hát az egésznek az a lényeg, hogy rohadt kellemetlen legyen. És hogy az emberek reakcióját nézed, hogy mit reagálnak erre. Annyira tisztelem. És amúgy ez egy olyan dolog, hogy ezzel nem is ártasz senkinek, nem zavarsz vele senkit, valószínűleg. Hát úgy nem, igen, az, hogy nem szabad zavarni őket, az más igen. ilyen. Hát de most ezzel nem zavarod, maximum kinevetnek. Igen, vagy nézzük, hogy what? De én amúgy nagyon tisztem az olyan csatornákat, akik így abból élnek igazából, most nem tudom a nevét, de azt hiszem te mutattad nekem egy ilyen négy férfi nyomatja, hogy így egymás szivatja, de nagyon parán amúgy, tényleg azok így nagyon kellemetlen szituáció. Nem jut eszembe a neve, de... Nem tudom, és volt egy olyan rész, amikor a Imagine Dragons koncerten lebeszélték a Imagine Dragons-ra, hogy előtte bemennek, és ott így úgymond ők játszanak egy ilyen valami számot, és így mindenki nézett az egész koncerten. Nagyon sok ilyen nagyon socially awkward szituáció. Jó, lehet tudom. Volt olyan is, amikor mondják a az... fülére közben? Igen, ja, ezt vágom, Volt olyan is, amikor az érzéstelenítőt belenyomták a szájába, és úgy kellett valami ételekről előadást, és próbáltuk mondani, hogy spagetti szót, ezt nem bírta el csinálni. Azok jók amúgy, most így beugrott, hogy mondják közben a fülére, hogy mit csináljon. Nem? Igen. Az is annyira kellemetlenek, és annyira menő, hogy ők ezt így tudják csinálni. Hát jó, de ezt mondom, hogy így négyen amúgy ez fun. Tehát így el tudod engedni, hogy... nem vagytok ott négyen, amikor csak téged szivatnak, és te vagy ott a Imagine Dragons koncerten egy ilyen gitár, úgyhogy nem is tudsz gitározni, és akkor így mondják, hogy énekeld azt, hogy szeretem az anyukádat, és így ezt be kell énekelned egy egész koncerten, szóval ez így azért kemény. De amúgy fun. Hát figyelj, annyi megtekintésért szerintem, meg abból biztos azért pénzt is kapnak, annyiért lehet megcsinálni. Jól élnek belőle, igen. Pénzért bármit megteszek. Felírtuk, jegyzetelünk. Jó, úgyhogy ez, uszodázás, ennyi. Igazából ezek a tervek nagyjából, próbálni egészségesnek maradni, próbálni kicsit jobban futni. Majd ez gyorsan elmesélem, képzeljétek el, volt tegnap előtt egy ilyen egyetemi sportnap igazából, és elmentünk kosarazni, meg ilyen Quidditch bajnokságra mentünk, ami olyan, mint a kézilabda, csak ilyen kis Harry Potteres szabályokkal, van egy ilyen befutó cikkesz, azt el lehet így kapni, és akkor kapsz sok pontot, mindegy, ilyen kis izgalmak vannak benne. És közben néha egy ilyen kopasz csávó Voldemortként így berohan. És elkezd kergetni néha random embereket. Igen, és akkor mi a kosáron is neveztünk két barátommal, és rá kellett jönnöm, hogy amúgy nagyon lefulladtunk így a nyárra, szóval hogy annyira elfáradtunk az első meccs után, hogy így mondom, ez így kellemetlen 21 éves, hogy így konkrétan, hát most rosszul mondod, de a segemen veszem a levegőt, és igazából hogy nagyon durva. Úgyhogy vissza kell szokni. Légzéssel marad életbe. Vissza kell lépni a sportba, én azt érzem. Nyilván most az Dominiknak nem mondjuk, mert ő sportol, de hogy... Ki se lépett bele. Nekünk vissza én meg benne se voltam. Bele kell lépni. Fent kell tartani. Az a baj, most én sem futottam már, nem tudom, már egy-két hete biztos. Le vagy sérülve most. Hát le. Mi történt? Nehéz róla beszélni. Nem, hát egy sima edzés volt, egy sima feladat, és egy sima sérülés. Nem, ment a feladat, és egy ilyen erősebb kitámasztásnál így kattant egyet a bal hajlítom, és ott az eléggé fájt, ki kellett állnom meg minden, de másnap meg egyáltalán nem fájt így napközben, tehát úgy voltam vele, hogy fú, jó, hát akkor ezt valószínűleg megúsztam. De nem, mert utána megint másnap elmentem edzeni, és ugyanúgy ugrott egyet, megint, szinte majdnem ugyanaz történt, csak már ilyen lájtosabban, meg éreztem, hogy ez most azért lóg a levegőbe, és ott ki kellett lógott a lábam a levegőbe, és ott ki kellett állnom, aztán elmentem MR-re,
Voltatok már amúgy MR vizsgálaton? MRI, vagy MR, nem tudom már melyik. Az melyik, amikor ilyen ugyanaz, nem tudom. gépbe raknak be? Vagy az... Igen, így betolnak egy... Láttátok a végső állomást? Nem úgy. Nem. Az Most sem. nagyon Jó, sok a mindegy, kérdés akkor várjál. jó, nem, maradjunk az maradjunk az MR. MR. Egy ilyen gép, egy ilyen olyan, mint egy nagyon nagy... Igen, és akkor bemész, nagyon nagy bemész, segjük, és akkor ilyen- és így betolnak. és ilyen hangokat ad ki, Igen, nagyon ilyen hangos. kattog, ilyen És van benne ting, ting, van ting, neked ting, egy ting, ilyen ting, ting. füles rajtad, nem? Igen, adnak rád egy Úgy füles. voltam a szörnyű. Igen. És egy 40 percig bent vagy hát, legalább. ja, max. Hát nekem ez ilyen max fél óra volt szerintem. Az nyilván attól is függ szerintem, hogy... Te nem aludtál be rajta? Még majdnem ezt bealudtál Nem, de rajta. amúgy nagyon kellemes lehet pihenni közben. De nem- közben mégis ilyen furcsa érzés, hogy te most mi az Isten történik. De várjál, hogy ilyen hülye vagyok, nekem más volt. Meg végig frusztrált, hogy ugye van ez a kattogás, ez a hang, és hogy ez hangos, azért adják a füles. De most én végig az volt a fejemben, hogy most le akarom venni, hogy tudjam, hogy milyen hangos. De nem vettem le. Akkor nekem, Kíváncsi nekem lettem jó, volna. mert más mindenki a De annyira lábadat csak nem lehet kellett. hangos. Nekem ugye a szívemmel volt az, hogy MRI-t csináltak, és ott ugye az volt, hogy az konkrétan így nekem levegőt néha egy 10 másodpercenként így, vagy nem tudom meddig, így bent kell tartom a levegőt. És így figyelek, 40 percig már ugyanaz a hang, hogy levegőt vehetsz. Most tartsa bent, és így ilyen pittyog, ordít, minden Majd az izé. még egy órát bent, hogy szerintem úgy jössz ki, hogy így megbolondulsz. Nagyon Tehát rossz volt, ez- amúgy nagyon rossz volt az 40 perc is. kegyetlen. Mert majdnem vagy elaludtam, vagy pedig annyira zavart, hogy ilyen hangos minden, meg hogy ilyenek, hogy így meg egyszer majdnem behánytam, mert nem lehetett előtte enni, és akkor így azért az, hogy nem volt jó. De mindegy, hajrá Meri, meg hát egész Na mindegy, hát igen, annak meg lett az eredménye, úgyhogy most már 2 hete gyógytorna van, jövő héten már futkorászok vele, aztán meglátjuk. Hajrá, Köszönöm szépen. jó bulást kívánunk neked mindenképpen. Köszönöm. Ének sok sikert a olimpiához. Na de én most szeretném még itt feltenni egy kérdést, hirtelen csak így most robbantom a Jézus kérdéseket, hát most Mária. egy ilyen rész, itt most csak így rapid Én kérdés. repülőnek ezeket a kérdés. Most így szeretem. bemelegítünk újra a következő évadzáró részekre, úgyhogy ez most ilyen beszélgetünk. Lehet ez az évadzáró, majd meglátjuk. Hát ugye attól függ, hogy 2 év után rakjuk ki, akkor Igen, ha lehet. most megint tartunk egy Na de én hosszabb- most Kristófnak hosszabb- szeretnék tenni egy kérdést, Na. ugyanis ugye itt tegnap elmerem mondani, hogy találkoztunk Kristóffal, sőt itt zenéltünk is. tényleg? DJ-zgettünk amúgy itt Alex baráttal, Lucias Dialiasszal, innen is üdvözöljük. Kristóf, mondta azt, hogy te most az egyetemen itt valami izgalmas kis projektbe fogsz belekezdeni. Kérlek, mesélj róla. Igen, nekem is lesz most egy ilyen kis egyetemi projekt, amit hát remélem, hogy majd faszán össze fog jönni. Az a lényege, ugye én mechatronikai mérnöknek tanulok, és azon belül van egy ilyen optikai specializáció, aminek úgy azért egészen van köze az űrkutatáshoz. A tanszéken volt egy ilyen lehetőség, hogy lehet menni az Európai űrügynökség által fellőtt Héra űrszondának a lézeres távolságmérőjét kalibrálni, ami egy egész jó kis lehetőség, úgyhogy most elvileg, ha minden jól megy, már azért úgy elkezdődött ezzel a munka, novemberig kell majd befejezni, és igen, lézeres távolságmérőt fogok kalibrálni, ez arról fog szólni, hogy ez egy ilyen lézeres távolságmérő eszköz, csak ugye az a baj, hogy a lézer az nagyobb távolságokban, aminél ugye egy űrszonda meg tudna közelíteni egy aszteroidát, azért abba a kis pontszerű lézer az már ki tud Térni. tágulni. De egy Jaj, nagyobb- nem lesz nagyon pontos. Aha. nem egy pontra fókuszál, hanem ugye egy körbe mondjuk, és amiatt hibák keletkeznek, és ezt kell majd megnézni, hogy ez milyen hibával fog mérni, hogy ezt bele tudják kalkulálni majd. Hogy Wow. De ez egy egyetemi dolog, vagy ez meg kvázi egy ilyen ez munka? egyetemi dolog, de ez el lesz küldve majd elvileg az Európai űrügynökségnek, hogy Jézus Mária. Nagyon zseniális. Én is így van néztem. van a tanszéken egy emberke, aki ugye vezeti, egy tudományos munkatárs, meg benne vagyunk páran ott a specializációról. Ez ilyen tök De szabadon és lehetett jelentkezni. Ja, igen, ezt akartam Igen. kérdezni. Igen, tehát ez úgy volt, hogy ez nem kiválasztottak, hanem lehetett menni. És Nem akkor baj, komoly. te itt most számolgatni fogsz? Tehát így akkor kalibrál számolgatást? Tehát ilyen Hát- képetekkel, meg minden ilyen, nem? Nem én programmal? fogom, ez ugye ez valószínűleg Excelbe lesz. Aha. Tehát, hogy kedvenc programomban. Nagyon Meg kell szeretek barátkozni vele ezzel dolgozni. Mindegy. De igen, tehát hogy ugye felvenni az adatokat, meg azokat kiértékelni mindenféle statisztikai dolgokkal. És akkor azok alapján lehet ugye megmondani, hogy mit tudom, mekkora a szórása. Azt tudok számolni. És akkor amúgy Kovariancia. ez így heti szinten lesz egy ilyen óra mondjuk ezzel kapcsolatban, vagy ez így Ö, változó? Az ilyen tök szabadon volt, azt mondta az úr, aki vezeti ezt az egész projektet, hogy le fogunk méregetni mind az egyetemen belül a kis távolságokat, meg majd kimegyünk helyszínre, és akkor ott meg majd nagyobb távolságokat le tudunk mérni. Van egy adott pont, ahonnan majd meg tudjuk nézni, és akkor onnan a normafához el tudunk világítani, meg a MOL toronyhoz, meg a Csepeli víztoronyhoz, és akkor azok lesznek a nagyobb távolságok, amiket így be lehet megméregetni. Én ilyenkor olyan büszke vagyok, De én is nem hogy büszke nekem ilyen vagyok. okos barátaim vannak. Tényleg, én is nem Hát büszke azért vagyok. lekopogjuk, azért még ez jöjjön össze.
Összefog. Faszán. Szerintem az a azért projekt. összefog, van egy olyan érzésem. Meg azért ezek ilyen elképesztő tapasztalás, szóval De ezt ez igen, önéletrajzba tényleg be ez lehet ezt írni. tapasztalatnak ez szerintem ez nagyon jó lesz. Főleg, hogyha tényleg ilyen irány lesz, mivel Akkor téged ez a vonal érdekel leginkább, úgy érzem most már, nem? Hogy akkor az ilyen űrkutatás is abban a mindenféle. Az Így nagyon, van. nagyon durva. Király. így van, így van. Hát Kristóf nagyon támogatunk, és ha bármilyen kell segítség szólj, nem hiszem, hogy Segítünk szívesen. nem tudom, hogy mivel tudunk esetleg, de mondom, segítünk, amivel tudunk. Királyság. Majd Excelbe lehet kérek segítséget. Nagyon jó. És úgy azért kapsz kreditet? Vagy ezért ez csak tényleg ilyen önkéntes? Nem, ez jelentkezés, és önkéntes, de Már érdekel megéri. is, Aha. meg ez egy tök jó lehetőség, aminek az eredményét, hogyha jól sikerül, ezt például CV-be be tudod írni. Pontosan. Igen. Nem jut lesz ebből egy ilyen kis kép majd, és akkor ki lesz rakva ott a honlapon, hogy a magyar csapat. Magyar Kristóf. Nem, szerintem ez ennyire nem komoly szintű, Mm. de azért mégis azért nem egy rossz dolog. Nem, ez abszolút nem rossz dolog, igen. Ügyesek ezek a srácok ott a BM-én, ügyesek. Na, Nem most rossz, én nem is. rossz, nem rossz. A játékosok is jók, nem Játékosok faszi. is jók, Jó azért vagyunk mi már is azért. tudunk már vezetni, szervezni. már. Vezetni szerint tudunk már, kommunikálni marketingbe tudunk már. Nem, amúgy nagyon jó lesz ez, mert én egyre jobban kezdem érezni azt itt az én szakomon ezt a HR-en, hogy kezdek így egy jó látást látni abban, hogy mi is lesz itt az én feladatom ebbe a világba ilyen szempontból, úgyhogy amúgy ez nekem tetszik. Meg hát nyilván az, hogy mindenkinek ami a adott szakát Figyelj, azért most csinálja. már azért meg kezd mindenki úgy a gyakorlatilag A is kell körünkből ugye nagyjából már a BSC végéhez érni. Hát igen. Vagy, Ez is vagy van. közeledni hozzá, ami amúgy nagyon ijesztő. nagyon ijesztő. Igen. Sőt, nektek 6 fél éve. Nem, Neked nektek 7 fél éve. Jövőre kész leszünk. basszus. Akkor Ez jövőre durva, fogunk. jövőre Igen. ilyen. Ugye? Igen, jövőre. Csak mert van olyan, ahol ugye 6 fél éves ráadásul. Tehát De azok most meg se- már idén ugye be is fejezik, ami meg még durva. Hát de utána mester gondolom, nem tudom nektek mi a tervetek. de- Nekem is Mester. terve van, nálam az lesz a kérdés szerintem, hogy egyből BSC után, vagy egy kis pihivel. Nem tudom, hogy fél évet érdemes-e. kihagysz, és akkor... Hát lehet, nem. De és ott mi lenne a terved? Tehát kimenni külföldre esetleg, vagy De ott dolgozni kell is itthon, kihagyni vagy- Ez a külföldre kimenni, ez nálam, ez elképesztő nagy előny, ha valaki kimegy külföldre, meg nagyon-nagyon nagy, tehát akinek lehetősége van, az tényleg menjen, meg minden, de közben meg nálam meg van egy ilyen visszahúzó erő, hogy én valahogy nem érezném jól magam külföldön. Én annyira ide vagyok szokva, meg itt van mindenem, tehát mindenem itt van, és így nem tudom elképzelni, Nem is hogy ezt itt feltétlenül hagyom, úgy és így gondoltam, kimegyek. hogy kiköltözni, hanem hogy Értem, igen, értem. Erasmus mondjuk, vagy Erasmus, testere. vagy csak tapasztalatnak egy, mit tudom én, egy évre Nem tudom, kimész, és lehet, akkor... nem tudom mi van. Nekem most a fejemben az van, hogy el akarok már kezdeni valamit, hát legalább diákmunkába vagy gyakornokként valamit elkezdeni dolgozni, hogy azt már így egyetem mellett elkezdjem. Az már így nagyon lóg a levegőben állam, tehát igazából ez csak elhatározás kérdése, hogy csak beadjam a jelentkezésem valahol, aztán gyakornoknak valószínűleg bárhova el tudnék menni. Hát legalábbis igyekezni kell az, hogy a szakmánon belül tudja helyezkedni. Hát igen, úgy tervezem. De amúgy igen. Hogy mire meg lesz a diplomám, akkor legalább valamennyi munkatapasztalat legyen mögötte, amit már így el tudok mondani magamról. Úgyhogy Ja. ennyi. Az amúgy ez fontos is. Ja. Úgy Úgyhogy most legalább észreveszem, egy év, és ahhoz azt most kéne elkezdenem nagyjából, hogy az meg legyen az egy év. Hát de amúgy még a mesternél is tudsz dolgozni diákként. Szóval Hát a azért- mestert az biztos, hogy munka mellett akarom, valószínűleg. Sőt, akár ha még levezőncsed a mestert, akkor Igen. még kevesebb idő, és akkor még többet tudsz dolgozni. Bár igazából én arra jövök rá, most így, hogy már így kicsit így dolgozgattam, azért meg most megint fogok kezdeni, hogy én nem akarok igazából így dolgozni, szóval hogy nekem örülök, hogy egyetemista vagyok, és Igen, azért itt van a, még szabadság hát ebből a igen, tehát a szempontból. kettő között azért meg kell találni itt a köztes dolgot, hogy azért tanulsz. Tehát aki tanul, azért az csinál valamit. Jó, nyilván nem munka, de hogy azt fel lehet fogni valamilyen szinten, hogy te ezzel foglalkozol, csak közben belefér a munka is, de közben figyelni kell arra, hogy nehogy az legyen már, mire kijössz Végig egyetemről, a tárgyaidat, igen, minden. meg mire kijössz egyetemről, már félig ki vagy égve, meg izé. Hát, de a másik oldal Tehát meg fontos, az, hogy legyen tapasztalatod, de én szerintem azért egyetem alatt azért ez abszolút nem elvárás, hogy dolgozz. Csak a cégek felől, Igen. meg amúgy, és ez szerintem amúgy nagyon szomorú, hogy így, nem tudom, friss diplomásoktól elvárnak 2 év munkatapasztalatot, hát ezt honnan szerzed meg? Hát igen. Hova szóval- tudsz, főleg, hogyha nem is tudsz gyakornoki munkára elmenni. Igen. Hát ugye ez nálatok ilyen nehezebb, mert tényleg azért keményebben nálunk- tanultok, szóval... Igen. Egy-kettő, na, hát meg igen. nálunk nincs is sok gyakornoki munka. Igen. Tehát, hogy nem, úgy unblock mérnöki gyakornoki munkát Na hát az meg a másik. én nem találok sokat. Abszolút, mert most érted, nálam ez viszonylag egyszerű ilyen gyakornoki munkát keresni, ilyen pénzügyi területeken, tehát ilyen adminisztrációs munkákat, Igen, azt igen. az rohadt sok helyen lehet csinálni. Most az, hogy ilyen mérnökként mit tudsz, Igen. az már megint egy Nem, másik. van egy hely, ahova el lehet menni, de hogy így kevés.
Elég kevesebb, az kevés. biztos. Nem sok helyre keresnek. Meg őszintén, én most visszacsatolva erről, hogy most kell munkatapasztalat, az a baj, hogy én azt érzem, hogy amúgy viszont eléggé fontos. Fontos. És az, hogy főleg a mi szakmáinkban, amit mi csinálunk, ez a HR, meg ez a gazmen, hogy 1000 ember csinálja konkrétan, és ott kell kicsit kitűnni a sok ember közül, és az sajnos én azt érzem, hogy a munkatapasztalattal, vagy pedig a jó kapcsolatokkal tudsz kitűnni, szóval... Igen, de közben meg fura, hogy ez így kvázi azt érzi egy egyetemista, hogy van rajta egy nyomás. Hogy már dolgozni kéne, meg kéne. Ami jó, mert tényleg jó dolog, ha dolgozol, de közben van olyan, aki az egyetembe beleroskad. Annyit kell vele foglalkozni, meg annyit kell tanulni, és közben még akkor még dolgozzon. Tehát azért ez, főleg ha valaki még sportol is, azért ezek nagyon nehéz dolgok. De ugye itt jön és közben tényleg az, amit a Kristóf mond, hogy friss diplomásként elvárnak tőled valahol 2 év munkatapasztalatot, az meg nyilván csak úgy lehet, hogyha... Igen. Meg ezért nyilván pénz, szóval az egyetemistának is kell a pénz. Ez a másik fele, hogy szóval muszáj dolgozni, mert egyszerűen nem tudsz már már... szedni. Nem tudsz már megélni, úgymond. Igen. Ha még otthon is élsz, nyilván, meg akkor szüleid nyilván eltartanak még azért, de Igen. hogy így... Hát itt már amúgy nagyon, tehát itt már nagyon ilyen egyére van szabva, hogy kinek mi. Tehát itt már nagyon szétszóródik, hogy most kinek fér bele, hogy ne dolgozzon, kinek kell, mert Igen. nincs mese. Itt már nagyon sokféle dolog van. Itt már nagyon változó. De hogy például még azra visszacsatolva, hogy itt ugye a kiégés, hogy tényleg azért örülök, hogy nekem most volt lehetőségem itt a recruiter cégnél egy másfél évet dolgozni, meg most lesz lehetőségem egy másik cégnél dolgozni még. Ahogy igen, van benne egy ilyen kis kiégés érzet, de közben meg én azt is érzem, hogy szerintem az is jó benne, hogy picit így ráerősít arra, hogy amikor kilépsz viszont 40 órázni, akkor már legalább van egy olyan tűrőképességed, hogy ez már megtapasztalod, hogy milyen. Igen. Szóval lehet, igen, hogy igen, én igen. azt nem tudom, mert nem tudjuk az milyen, de szerintem lehet, hogy amúgy nagyobb nehézség amúgy szerintem lelkileg azt feldolgozni, hogy az egyetem után, amikor ilyen tényleg fun volt, minden belerobbanni egy 40 órás, heti 40 órás munkavégzésbe, mint az, hogy még akkor már dolgoztál heti 20-ba, szóval fele már meg volt nagyjából, meg így bele kellett kalkulálni. Hát meg ott heti 20 plusz tanulás. Plusz tanulás, igen. Valamilyen szinten azt is. Igen. De abszolút, Bele tudod egyetértek, venni. ezért is akarok elkezdeni, mert pontosan ezeket én is így gondolom. Csak közben meg az meg ne érezze rosszul magát, aki nem dolgozik egyetem mellett, mert nem muszáj neki most nyilván. Ha muszáj és nem dolgozol, akkor nyilván az szarügy. Igen, De... hát csinálni kell. Én azt mondom, amit tanulsz, amit éppen csinálsz egyetemen, azt max benyomással. Ha dolgozol, dolgozz. Ha eszel. Ha tanulsz. Vagy tanulj. Szóval igen, nem tudom, nyomatni kell a dolgokat, meg projektezni. Nem, ugye nekem ez a legnagyobb célom így az egyetem alatt is, hogy most is csinálunk például, hogy így haverokkal, illetve szaktársakkal projektezni, és megpróbálni minél több színben kipróbálni magadat, és minél több területen, akár ebben, hogy most itt éppen beszélgetünk évadokon keresztül, de zseniális, szóval imádom. De hogy tényleg nyomatni, hogy ne legyen unalmas a nap, és amúgy szerencsére nem unalmas, nyilván néha amúgy sok, meg én amúgy ebben érzem picit a kiégést, nem is a munkában, hanem abban, hogy így úgymond nagyon sok programon vagyok ott, meg jelen, amit amúgy nyilván élvezek, de közben nagyon fárasztó az is. Szóval amúgy ez is nehéz, de nyilván azért csináljuk, mert élünk, és 20 évesek vagyunk, és most kell még. És mindenki ezt mondja, nekem a liftben mondja az idős néni, hogy jaj, bejuk az egyetemi évek, használjátok ki, akkor még minden jó volt, szabad volt minden. Meg volt egy villamosra, most amikor mentem tegnap be a városba, a villamosra egy néni, a villamoson, igen, tehát még egyszer a villamoson. A villamoson, jól emlékszem. Elérült a néni, és így füles volt a fejemben, tanultam ezen a kis tabletem, és így elkezdett, pont hallottam, mert halka volt a zene, de nem akartam rá felfigyelni, mert akkor fura, hogy miért hallom a fülesben a dolgokat, de így mondja, hogy nézzem már meg ezt a tabletet, és így tanulok tovább, mondom, ez így most olyan fura most hogy zenét hallgatok, szóval nem kéne hallanom, de most pont hallom, és akkor kicsit így oda mozgatta a kezét így, hogy lássam a látóterembe, és akkor felnéztem, hogy mizu van, és mondta, hogy nézze meg, hogy látja, hogy tanulok, és hogy milyen menő ez egy modern ilyen tablet, hogy ő annó még jegyzetelt mindent füzetbe, mondom, hát igen, ez most ilyen kis könnyítés, meg minden királyság. De meg így, aha, igen, hát ez szarügy. Nem, attól féltem, csak olyan cuki volt, csak attól féltem, hogy jön az az effektus, amikor az ilyen idős hölgyek szeretnék elkezdeni nagyon beszélgetni a villamoson. Ja, igen. Amelyik nagyon aranyos, és én nagyon beszélgetni, csak éppen tanulok, igen. szóval nem tudok, Igen. de aztán végül mondta, hogy jó tanulás, meg hajrá fiatalok, meg tanuljunk, ezt így zártam. igen. Jó esett, aztán egy fotót kértem tőle. Micsoda motiváció erő. Yes! Így a villamoson ugyebár. Ugye? A villamoson volt. Szóval a villamoson volt. Villamos? Aha. Tehát a villamoson. Vagy busz? Nem, villamoson. Villamoson. Yes, úgyhogy amúgy csapat, igen, nyomatni kell, és Busz hajrá. vagy villamos? Most csak úgy unblock. Villamos. Villamos. Neked nincs is villamosod ott, nem? Hát, Csepele nincs is villamos. akkor Hát hír. azért meg ki akarja próbálni. Na jó. Soha nem ült villamos. Jó. Hajrá, Csepel. Jó. Budafokon van lehetőség rá. Itt minden van Budafokon, Oké, csak metró nincs persze. rá. Amúgy Persze, van hévetek amúgy? Minek, hogyha van villamos? Nincs hév. Meg van vonat. Mi tehát az nem- a Hév az jobb, Mi mint az a a hév? villamos. De nekünk van vonatunk. Kelenföldre 5 perc innen, hello.
Hello. Hello. Csepet. Nem, szeretjük Csepet, hajrá kőbánya. Pont, hallod, milyen lenne már, de miért nem hoznak be vagy csinálnék egy 5-ös metrót, amúgy gyerekek, én polgármester leszek, az rohadt élet. Az első dolgom az lenne, hogy csinálok egy vagy 5-ös metróvonalat, így végig a Budán. De ez Az az 5-ös metró az már el van tervezve, hogy és nekem nem szóltak a Csepeli hévet összekötik a Szentendreivel, csak úgy mondanám. De várjál. Előbb lesz metró, mint nektek. Előbb lesz metró. Egyet mondjál. Na, de akkor mi van? akkor az a metró nem fog ide jönni. Hát ide nem. Ezt mondja már meg, hogy a Savoy Jenőtér ott sikoltozik, hogy tudod, ott legyen a feljáró a metróhoz. Hát, és annyira... És szeretem Budafokot, de ennyire nem jobb lenne, ha felvezetnék a metrót oda a hegyre, mert onnan fel meg lesétálni, rohadt unalmas, úgyhogy oda kéne a metró végállomását, oda fölpazd meg. Oda a körforgalomhoz ne kell sétálni. Jó, azért őszintén itt Budafokon azért meg vagyok nyugodva azzal, hogy elég sok busz járik, meg elég sok villamos, vagy nem kell metró. Minden, hogyha van busz, meg villamos. Kihozzák a Bikásról ide a 4-est. Ide. De nem ide a 4-es. Ide kihozzák. Ide a 4-est. Gondolj már bele. Bárhol ott lennék 1 perc alatt. Mondjuk a 4-es metró is vicces, mert annak is így megépítették a negyedét, mint ami alapból terv volt. Igen. Így Tényleg? Na, hát ezt mondom, látod, ők is gondolnak rá, csak nem nem csinálják Kelenföld meg. meg a keleti közjárt, hanem Budaörs meg Újpalota közt. Mondom, Wow. de várjál, az se jó. Budaörs, az nagyon nem az az irány. Nem. Szerintem jó az a Budafoki Lányka utcai, hát nem csak Lányka De utcai, neked jó, bármelyik, mert te de- lemész a lifttel, és kimész a megállóba. Én meg nézd, ott vagyok. Igen, Dominiknak kb. Egy 10 perces séta amúgy De pluszban. nem az a baj, hogy 10 perc, nem az a baj, hogy 10 perc. Értsd már meg. Na jó, hanem az a baj, hogy a Monteveresten lakok, bazd. És oda azért oké, hogy 10 perc, de közben már csutak izzattal szoktam hazaérni, pedig nem jó, de csináltam semmit. azért azt is említsük hozzá, hogy nagyon szép, nyugodt környezetben élsz fent, egy jó Abszolút. kilátásra és kertesházzal. Én meg itt lakok a lakótelepen. Hát úgyhogy most akkor veszünk össze, kinek jobb. Vice versa, ugye ez így Vice volt versa. nehéz. Na mindegy, a részünk vége felé érkezünk, ugyebár itt, szóval akkor hozzuk be a kis behozandó dolgainkat. Most? Igazából Jó, akkor ezt akkor ezt magyarázd el. Kérlek. Engedjétek meg, hogy elmagyarázzam. Van egy olyan nevezetű társasjáték, aminek az a neve, tehát nevezetű, aminek az a neve, hogy I know. Magyarul. Én nem. Magyarul én tudom. Ugye már, aki nem tud angolul, annak segítek. És az a lényeg, hogy ebben vannak ilyen kártyák, én most ezeket a kártyákat hoztam el, hallgassátok innen. Egyébként most elképzelem, hogy ISMR podcastet fogunk elképzelem, tartani a hogy- következő résztől kezdve. ahogy ülnek a metrón, és akkor van ez a kártyánk, így, hogy várjál, figyeld. Azt a rohadt, hallottad? Na mindegy, vannak ezek a kártyák, és akkor az a lényeg, hogy ezen a kártyán van 4 téma. 2 téma az egyik oldalán, 2 téma a másikon, és vannak kérdések. Például mondok egy példát. Példán keresztül lehet a legjobban szemléltetni dolgokat, ugyebár. Melyik híres amerikai felfedező? Ez a kérdés. És akkor innentől kezdve van 3 darab segítség, 3 darab mondat. Igen, hát vagy több mondat, 3 segítség. Az lesz a játék, hogy felteszek egy ilyen kérdést, és szépen elkezdem egyesével felolvasni a segítségeket. Lehet, hogy te mondjuk az első segítség után fogod tudni, akkor ha biztos vagy benne, bemondhatod a választ, de ha nem jó, akkor kiestem? Kristóf nyer, Aha, akkor kiestél. Meg a hallgatók is ezt nyugodtan maguknak Ha- kommentbe írják. Ha az első segítség után semmelyikőtök nem tudja, akkor nyilván felolvasom a második segítséget. Ha azután se, akkor a harmadikat is bármikor, ha úgy Várjál, most gondoljátok, hagyj játszunk, hogy mindketten mondhatjuk, vagy hát most az versenyezzetek ti Ákosnak mondod egymással. először, aztán... Minden Nem, ketten szerintem. először, így mindketten, először én olvasom fel, ti versenyeztek, aztán majd te olvasol fel, aztán te Ja, jó. olvasol fel. Szóval egy-egy megyünk. és Igen, akkor az úgy az lesz itt az érdekes, hogy találni egy olyan kérdést, ami azért nem túl könnyű, de nem is nehéz, mert amúgy vannak nagyon könnyűek, meg vannak. Én is készek, és Hát akkor neked is nézegettek. adok, tessék, és akkor te is így tudod olvasgatni. Ezt majd úgyis Igen, úgyhohogy hallgatók, kérem, ezt... Kérem, Szóval kedves hallgatók, ti is játszatok, próbáljátok meg majd leírni kommentbe, hogy, vagy ezt le tudjátok írni, de hogy írjátok le kommentbe, hogy hanyadik válaszra, vagy tipre találtatok. Jó, az adott én dolgot. meg is vagyok. Feltehetem nektek az első? Nekem is meg lesz majd. Jó. De kezdjél akkor, Dominik. Jó, mehet Kristóf? Mert még nem találtam, úgyhogy majd... Jó, amúgy nem is néztem sokáig, ez nagyobb az első kérdés volt, úgyhogy lehet, hogy lett volna ennél jobb, de mindegy. Majd a kövi részbe. Az a kérdés, hogy melyik állat? Tehát egy Jó, állatra oké. kérdez Innen még rá nehéz a ezt kérdés. megtippelni, de... Melyik Panda. állat? Te már tudod? Tudod? Első segítség. Ez az egyetlen emlős állat, amely ovális vörös vérsejtekkel rendelkezik. Hát azért ez még azért nem mit A annyira. bioszos
hallgatók meg szakosok azok előnyben, én ezt nem tudom sajnos még így. Hát ez sajnos én se. Igen, a második szerintem azért az már rávihet. Egy közismert cigaretta márkajelzésén is ilyen állat van. Én amúgy most már lehet bemerem tippelni. Nem tudom, hogy cigi márkát így mondogassunk ebbe. Nem azt mondom be. De tudd meg, de hogy melyik cigi márkát? Szerintem Megvan is nekem. tudom. Így már megvan. Na várjál, Na de... várjál, akkor- Ilyenkor mi van? Na, várjál, akkor egyszerre bemondjátok. Hát én Visszaszámolok előbb is? mondtam, hogy tudom. Na mindegy. Senki nem kérdezte. De... Jó, 3. De most nem a cigmárkát, most az állat. Hát az állat. Jó. Mondd, visszaszámolok. 3, 2, 1. Teve. Igen, szép volt. Jó. Hát azt mindkettőtöknek akkor megadtuk. Gratulálok, Kristóf. Szép verseny volt. Szép Köszönöm volt, szépen. játék volt. Na, akkor jövök én. Készen álltok? Én biztos nem fogom, én nagyon hülye vagyok, gyerekek. Melyik kitalált szereplő? Ez lesz Jó, a de következő szeretem, jó, de nehogy pont. lássam melyik. Nehogy lássa. Szóval, itt most melyiket kell előbb, a 3 pontosat? 3 vagy a- pontosat. Fentről lefelé. Jó. Azért nyert aranyérmet az olimpián, mert rajta kívül mindenki doppingolt. Ez egy kitalált szereplő. Ez nagyon jó kitalált szereplő. Úristen, de jó. Ez fix nem ismerem. Azért nyert olimpiát. Az aranyérmet, mert hogy a többiek mind doppingoltak. Én Jó, nekem ebből még akkor fogalmam sincs még. nincs meg. De hát az a baj, ha ismerem, akkor lehet ennyiben már tudnom kéne. Ő terjesztette el a teaivást a brit szigeteken. Esetleg? És ezeket fejből találod ki? Csak mondok random tizéket. Fúha. Ja, azért ez kell, baby. Ezt a másikat azt én sem tudnám például, de az első az megvan, meg az utolsó az Hát valószínűleg én elég nekem egyszerű lesz. kelleni fog a harmadik. Na, ahogy az szerintem legyen, jó, mindegy, igazán nem kell gyorsaságra. Harmadik tanács, legjobb barátja Obelix és Töplix. Töpszlik. Hát akkor én tudom. Hát Jó, így gondolom. már akkor tudjátok. Akkor három, gondolom. nem? Na, 3, 2, 1. Asterix. Így van. Jó van akkor. Asterix és Obelix. Jó, azért én ezt annyira Ugye? nem vágtam ezt. Érdekes. Én tudom, hogy kik ezek, de hogy Én az- nem nagyon... Az első vágom. az azért tudtam, mert volt egy ilyen film, amiben ez volt, hogy ő... Ha jól tudom, de nem tudom őszintén már. Az Asterix az Texex. De amúgy tényleg Az Texex. Az X-ek ezek így nehezítik a beszédet, basszus. beszédex. Beszédex X-Brix. Na igen? Jó. Na, akkor jöhet az én kérdésem. Na jöhet. Ez lehet egy picit nehéz lesz, de Aj. meglátjuk. Bár egyébként, már jó, mindegy. Melyik ázsiai város? Ó, nem ez már most, hogyha... És egyet se tudok arra. A 19. századi angol haditengerészet kényszer sorozása ennek a városnak a nevét viselte. Azt mondtuk De Kristóf, a, hogy könnyebb. a többivel lehet, hogy tudni fogják. Én most hirtelen Nem találtam más, de a többivel lehet tudni Olvasva még fogják. egyszer, nem is A értem. 19. századi angol haditengerészet kényszer sorozása ennek a városnak a nevét viselte. Város. Én szeretem a törit, de ezt most hirtelen nem Ázsiai tudom. város. Ázsiai város. Város. Jó, mindegy, menjünk tovább, de ez most így azért Második. picit Ez nehéz. az, ami miatt gondoltam, hogy lehet, hogy lehet itt valami. 2004 óta itt tartják a kínai Forma 1-es nagydíjat. Na, ami az Dominik valószínűleg tudni fogja. Én most Kínai? benned bízok, aha. Húha, vász, húha. Úristen. Melyik ázsiai nagydíjas? Ettől féltem a besülést a gyerekek. Igen, most ez lehet Kristóf besülés direkt lesz. kiválasztotta, amiben bele tudok sülni. Hát van egy... Jó, mindegy, Hát ha... Shanghai? Az. Az. De miért mondod ki? Hát gondoltam, nem mertem bemondani, hogy Ó, Shanghai. bocsánat, elrontottam, igen, de hogy ügyes voltál, hogy ez megvolt. Harmadik még az volt, hogy Kína legnagyobb ipari városa. Aha. Na, ez nagyon jó, ez nagyon-nagyon jó. Nekem megvan. Figyelj, mutasd. az, mehet? Mert Az a kérdés, hogy melyik márka? Olvasom az első segítséget. Eredeti neve Blue Ribbon Sports volt. Vagy Sports. így jó. Inkább angolosan. Nem tudom még. Blue Ribbon Sports. Mehet a második? Mehet, igen. Ez már, na igen, ez már azért jobb lesz. Nevét a győzelem görög istennője után kapta. Jó, megvan. Kristóf? Tudom a görög is, vagy lehet, hogy rosszra gondolom. Hát, ha tudod, akkor tudnád, szerintem. Én mondhatom? De várj, Ami- tudod a görög istennőt? Hát szerintem igen. Te segítesz neki? Hát most segítem, De én tudom, abból a hogy te tudod. márkát én ezt nem tudom. Melyik görög istennőre gondolsz? De most fogok besülni én is. Hát, de most ez azért nem alapműveltség. Pallas Athéni. Nem ő volt a győzelem? Nem szerintem. A győzelem görög istennője, azt szerintem nem ő volt ezek szerint, mert erről nekem se jutna eszembe. De... Na mindegy, akkor... Ja, most ültem be. Én Hát is. nem, ez nem besülés, Ez a mert Nike. ez nekem Ez a fingom Nike. nincs. Nike és... igen. igen, Nike. Nike. De ennyi. De jó, mindig. Én ezt azért tudom most ilyen hirtelen jól, mert pont a marketing kommunikációban egy ilyen példa volt, hogy Niki, és akkor az a görög istennőnek a izé, úgyhogy amúgy ez így pont jókkal jött ki. Na, De jók vannak, én most hirtelen, most, hát ez mindig a minden rész végén egy ilyen Jó, kis ez körbe akkor ez ilyen robot benyomunk. lesz Igen, most. most duplázunk, mert most ez az első. Duplázunk. Na nézzük ezt, nekem megvan. Készen álltok?
Készen. Melyik animációs sorozat? Az is jó lesz. A leghosszabb ideig vetített és még mindig futó amerikai sorozat. Ezt tudom. Jó, várjál, még megvegyük, hogy Dominik is azért tudja el. Nem tudom. Jó. Na, Simpson család. szép, igen. Nem is tudtam volna. Jó. Úgyhogy szerencsére. Na, megvan az enyém is. Ha készen álltok, akkor Készen. szóljatok. Készen állunk. Szóval Hajrá. melyik márka? Nike. Ez nekem is. Jó, vesztettük. Ugyanazt a Tényleg az. eldobtam és felvette a föld. Az jó lesz ez a kérdés. A második legrégebbi összkerék meghajtású autógyártó. Második lehet. Összkerék meghajtása autógyártó, második legrégebbi. Jó, még egy kérdés lehetne. Az első prototípust egy Jeep alapjaira építették. Még egy picit gondolkodunk. Közön nincs hozzá te. Harmadik, az majd... A harmadik az pedig az egyik leghíresebb modell, a The Defender. Ne! De én tudom, de ne! Hát azok a Range Rover, nem? Ilyesmi. Nem az, nem a Range Rover. Hasonló a neve. De nem range. Hát nem. Land. Land Rover, Land. igen. Ja, Land Rover, de a Range Rover az nem egy, az is egy típusa? Rover. Range Rover. Én mindig Ezt ugye hallottam, most ezt nem Szerintem olyan tudom, nincs de egy mindig látom, Rover. én mindig látom, hogy Range én is Rover. hallottam Ezt már most így, hogy megnézem. Range Rover. De így van ez a Amúgy mém, ez a nekem mém, is nem? Az a nem is british mondom. mém, hogy it's a Range Rover. Nem így mondja? Az nem Land Rover mondtam, Range Range Rover. Rover. Szerintem az Ah. két külön márka. Két külön márka szerint. Nem, Nem Land Rovernek Land Rover van, és de szerintem azon belül van a Range Rover. Igen, Mint igen. almárka. Tehát Igen. mint egy alma márka. Land Rover, Range Rover. Ez egy autó. Használt autó, na nézzük mennyibe kerül. Nem. Na jó, srácok, ez egy szép élmény volt, reméljük a hallgatók is egyből kitalálták őket, és sokkal okosabbak, mint mi, de nyilván itt most a reflektorfény mindig ezért nehezíti az agyat. 11.250.000. Hát akkor Támogassatok minket! Támogassatok minket! Range Rover, Range Rover. Egyetek Patronon Donation. Lezárásképpen egy másik kis ilyen rovatunk, amit mindig majd behozunk, ugye már ezt elkezdtük ebbe az évadba, kitaláltam egy jó témát, ajánljunk most a nézőknek és hallgatóknak is egy nagyon finom mai süteményt, vagy amit megennének ma süteményt. Süteményt. Vagy csináljátok hétvégén, vagy pedig menjetek el és vegyetek finom süteményt. Ez a mostani ajánlásunk. Nagyon jó, beletrafáltál, mert én pont most akarok sütni. Na, és akkor és mi a lesz rohadt egyszerű dolgot, a menzásba azt a Csokijöntetes? piskótát csokijöntettel, Na. de ilyen menzáson. Az jó. Azt akarom. Csináljátok, mert az nagyon jó, az nagyon finom, az meg olyan nosztalgia. És hát ez hihetetlen, nagyon beleéreztél ebbe. Mert ennyire telepátiás ez a Telepátiás. műsor. Ez ilyen telepátiás. Telepátiásos a műsor. Connection megvan a fejekben. Lehet képeket küldeni, hogy kinek hogy sikerült a Jó, igen. piskóta csokijöntettel. Az Instagramunkra küldjétek el a chatben a El lehet, képeket. igen. És azokat majd akkor meg tudjuk Részben osztani. reagálunk rá. Nem tudom. Vagy elmondjuk, hogy ki kirakjuk a küldte el. világhálóra. Itt egy sütemény. Ez egy piskóta. Én a kedvenc sütimet szeretném nektek ajánlani, a mézes krémet. De jó, Jó, és a izéban milyen jó volt a mézes rém, A a suliba. VPG-be. Úristen, 200 forint volt, vagy mennyi? Az még olyan Nem volt. tudom, de az még Az jó olcsó igen. volt. És finom Fú, de jó, az nagyon És finom az a volt. büfés néni amúgy jobb büfét vitt, mint a bácsi. büfés Pali. Bácsi. Bocsánat, hogyha hallgatja a büfés úr maga. Ott szentséggel volt szegény büfés. Ah, fene egyen meg. Rohadt ízemben. Igen. Úgy figyeltem, hogy finom legyen a szendvics. Amúgy jókat csinál, de volt gyrosz. A hamburger az jó volt. Igen. Na jó. Gyroszt én ott nem is ettem. Én ettem, de egyszerűen nagyon rosszul ettem utána, de amúgy nem volt olyan rossz, de... Lehet nem patkányok kell. Matek után mennem kellett a mosdóba, de ennyi volt amúgy. Akkor én is most Ezeken maradnék is lehet a... küldeni a mézes krémeseket. Igen, abszolút. És én akkor maradnék én is a Piskóta világnapjánál, mert nem az van ma, de hát ha lenne egyszer. Nem, én a egyszerű, de nagyszerű lekváros, Balac-lekváros Piskóta teker. Az De jó, Mint egy csiga teker, réges, csak Ó, de finom. na, Nagyon azt, finom. az mindig. Az Úgyhogy mindig azt készítsétek kurva, el, bocsánat, valószínűleg nagyon finom. hasonlóan egyszerű lesz, mint a tiéd, csak nem csokival, hanem lekvárral. Jó. kreatív dalokat mondtad, hogy nem Gyerekek, egy úristen. csokis, meg egy balasz. Egyezzünk meg, legközelebb, mikor itt összegyűlünk, én hozom eszegetünk. piskótát, te hozom mézes krémest, te meg krémest. Nem fogok Te meg rájönni. krémes mézest. Legközelebbi összüléseknél? Azt mondod, jó, hát jó, legközelebbi. legyen így, csak akkor azt eszegetjük. Megkóstoljuk itt adásba. Egy kis falatkát hozunk kóstolónak, és elmondjuk a véleményt, de őszintén. Tehát ha szar, megmondod. Ez ugyanaz lesz, mint az összes többi ilyen ígéretünk, hogy akkor Valószínűleg hetente rakunk ki részeket, vagy Mert ugye hónaponta. amúgy a vacsora csata az tök jó lesz. A halatortán, Én habatortán. Én elhozom. Jó, meglátjuk akkor, hát reménykedünk, hogy lesz ilyen. Köszönjük szépen akkor, hogy itt Reméljük, hogy voltatok. lesz rész még. Hát még lesz, most már berobbanunk újra, itt a suli Lesz, kezdődik. igen, viccel, biztos, hogy lesz. Vége a nyárnak, jó idők Járnak. járnak, jó idők járnak, hüvesztek járnak, a podcastünk itt van most.
A cinege madárnak. Jó, ez egy szép rímelés volt. Hát akkor köszöntünk. Köszöntünk titeket, Jó. akkor kezdjük is el. Köszönjük szépen, hogy itt voltatok. Igazából check out. CC Series Rich. Szívustok. Hello.